Istenem, hogy rajonghat ezért a filmért? Én? Itt ül reggel óta, és megelőzőleg is kétszer láttam. Nekem mondja? Magának. Most látja 5-ször a filmet. Gyere vissza a film közepébe! Képzelet, benne vagy a Hagyjatok, cselekményben! dolgom van! Folytassátok élfüle! Menjünk valahová, ahol beszélgethetünk. De maga benne van a filmben. Téved, Cecília! Szabad vagyok! 2000 előadás idegtépő taposó malma után szabad! Képzeljétek, ő elmagyarázta nekem, hogy ami a filmen történik, az nem is úgy van a valóságban, csak a mozira találták ki a filmesek. Aztán azt mondta, hogy velem nagyon jól lehet beszélgetni, mert érezni, hogy én megértem. Mert hogy okos kislány vagyok.